Videó? Ha. Aztán fog látszódni ettől. A hangunk legalább hallatszik. Mi? Nyafog a GPS-en. Itt vagyunk. Majd mindjárt, de nekem még messze van. Messze? Vagy 30 méter. Aha, hoppá. Egyszer csak kint a főútvonalon? Értsd ezt a kornyátát, ennyi. Hát, ez nem lesz nehéz. Jó, nekem mégis sehol nem, meg a főúttól ott hallom. Jó, következő. Az igen. Csövényesen kell menni. Az a baszott a fák! Jó, mehetsz, ezt csak érinteni kell. Jó, de akkor megállok már. 153. GPS-nek Mehetsz egyenesen, ott lesz egyben mellette. 5, 3, jó. Úgyhogy legyen ideje eltrekkingelni. Na, másik 153. Aha. Hát nem. Igen, 153. Mivel van a híd északnyugati korlátja. Nem, merre van észak-nyugat. Micsoda? Merre van észak-nyugat? Csak egy volt megy, egyik, de csak nem fából van, a másik betonfó. És meg balra kell menni. Jön valaki? Mi? Aha, arra. Nem jobbról jön valaki? Ja. Jó. Jobbról jön valaki, aha, balra. Egész azt. Régen mondtam a 152-t, mert most a 153-as, ugye? Igen. Vagy a következő. Ami korlátot kell mérni. Igen, mivel a... Ja, korlát, itt van. Hú. Na, bazd meg. Ennyi. Na, van a GPS-en,